Zsé Nagy Lajos Csehszlovákiai magyar költő fohásza az úrhoz. Uram, világítsd meg a mi elménk. Teremts nekünk minisztereket, óhányókat és zongora hangolókat szabadíts meg bennünket a fülcsengéstől, a fülcimparángatástól és nyelvátültetéstől, mert tüskés a mi sorsunk, mint a kaktusz, és kemény is, mint a kosok szarva. Tekints parasztjaidra, Uram! Nyakig a földbe dugva, mint a hagyma, nem teremnek csak száraz szitkokat valamit tégy velünk, mindenható. Ne fogdossunk galóca módra legyeket mindörökké. Ültes le fényes küszöbödre, dugd szivar zsebünkbe névjegyed, s avas be titkaidba. Továbbá sem fogadnánk tőled néhány hatalmas harsonát. Szamárál kapott, kénköves esőt, mi egymást. Légy jó szívvel hozzánk, uram. Kerítünk néked égő csipkebokrot, amelyből tündöklő kegyelmed minket is verhet. Most és örökkön örökké.